Sziasztok! Kezdjük az új évet egy új teszttel. A nagy érdeklődésre való tekintettel az idei év első tesztjének a főszereplője az 55 szolós TCL C735 QLED 4K TV. Manapság, ha meghalljuk a TCL márkanevet, akkor mindenkinek a kiváló szereplése jut eszébe az EISA díjátadókon. Nincs ez másként a C735 esetében sem, ugyanis megnyerte a 2022-2023-as év Best Buy terméke díjat az LCD TV kategóriában. Ahogy azt már a TCL TV-k esetében megszokhattuk, a C735 is támogatja a jelenleg elérhető összes HDR szabványt, tehát a HDR10-et, a HDR10 Plus-t, a Dolby Vision-t, a HLG-t és a HGIG-t is. A promóciós anyagok alapján a TCL a játékosoknak is kedvezni szeretne a C735-tel, ugyanis a panel képes a 144 Hz-es képfrissítésre, és támogatja a VRR, illetve a FreeSync technológiákat is. Hangformátumok terén pedig a Dolby Atmos és a DTS is támogatott. Szóval nincs más hátra, mint hogy belevágjunk a tesztelésbe. Összességében a formaterv és a kinézet a C835-öt idézi, de persze azért észrevehetőek különbségek is. A C735 kerete szálcsiszolt fém, a színe pedig ezüst. A keret nélküli elnevezés jól tükrözi, hogy a keret nagyon vékony, mindössze 2 mm vastag minden oldalon. A TV 8 mm-re ad képet a keret szélétől számítva. A legvastagabb pontján a TV eléri a 79 mm-t. A TV alsó részén a fémkeret közepén található a TCL logó, alatta pedig egy kis sziget az állapoti jelző ledekkel, az infra- és fényérzékelővel, valamint a TV mikrofonjával. A talp is megörökölte a C835 talpának a kinézetét, viszont ezúttal a lábakat takaró díszlécet külön kell felhelyezni, ami műanyagból készült. A talp a TV közepén található, 355 mm hosszú és 315 mm széles. Nagyon stabilan tartja a tévét, és a méretének hála kis bútoron is elhelyezhető. A talp 8 cm magasra emeli meg a tévét. Falra szereléshez Vesa 300x300-as szabványt támogató konzolra lesz szükségünk az 55 szolos modell esetében. A két csatornás Onkyo hangszórók a tévé alján jobb és bal oldalt kaptak helyet, lefele sugároznak, összteljesítményük 20 watt. Formátumokból a Dolby Atmos és a DTS is támogatott. Összességében a TV hangzása megfelelő, de ne várjuk tőle azt a dinamikát, mint a C835 vagy 935 modellektől, így aki dinamikusabb hangzásra vágyik, annak soundbar vagy dedikált hangfalrendszer beszerzése ajánlott. Ahogy azt már megszokhattuk, az összeszerelés minősége kifogástalan, nincsenek illesztési hibák, hézagok. Anyaghasználat terén szerencsére nem csak műanyagokat kapunk, így erre sem lehet panaszunk. TCL TV-k esetében a csatlakozók a TV jobb oldalán kapnak helyet. Egy darab 2.0-ás USB portot kapunk. Mellette található a 100 megabites LAN csatlakozó, itt láthatjátok a méréseket. Összesen 4 darab HDMI csatlakozóval szerelték a tévét, a 4-ből 2 csatlakozó 2.1-es szabvánnyal rendelkezik, a másik 2 pedig 2.0-val. Az első HDMI csatlakozó támogatja a 4K felbontás mellett a 144 Hz-es képfrissítést, a második pedig a 4K felbontás mellett a 120 Hz-et. A maradék két HDMI csatlakozó 4K felbontás mellett maximum 60 Hz-es képfrissítésre képes. Örvendetes tény, hogy az EARC funkciót a negyedik HDMI csatlakozó kapta meg, így nem kell elpazarolnunk egyetlen 2.1-es csatlakozót sem. Van még egy darab optikai kimenet, egy AV adapter és egy jack csatlakozó. A TV adásokért egy coax csatlakozó, egy szatellit csatlakozó és egy CI slot felel. 2 darab távirányítóval érkezik a TV. Mindkettő fekete műanyagból készült, a gombjaik pedig gumiból, így a gombok tapintása kellemes. A nagyobb távirányító inkább azoknak a felhasználóknak lesz hasznos, akik nem rendelkeznek set-top box-szal. Minden szükséges gomb megtalálható rajta, és infrával kommunikál a tévével. A kisebbik távirányító bluetoothos, így sokkal kényelmesebb vele a tévé vezérlése. Segítségével hanggal is tudjuk vezérelni a tévét. A hangalapú irányítás tökéletesen működik magyar nyelven is. Itt van egy kis bemutató róla. Trónok harca. Időjárás. A kisebbik távirányító mérete pont megfelelő, jól illik a kézbe, és minden szükséges gomb megtalálható rajta, összesen 6 darab dedikált multimédiás gombbal. A teszt ideje alatt egyszer sem éreztem szükségét annak, hogy a nagyobb távirányítóhoz nyúljak. Sajnos háttérvilágítást egyik modell sem kapott.
TV működéséért a Google TV felel, mely Android 11 alapokra épül. A felhasználói felület a már jól megszokott csempékre épülő dizájnt követi. Bekapcsolásnál a főképernyő fogad minket, ahol kategóriákba rendezve találjuk az előre telepített alkalmazásokat. Az egyes kategóriákon belül ajánlásokat kapunk a legújabb tartalmakra vonatkozóan. Az előre telepített alkalmazások között megtalálható a Netflix, a Disney+, a YouTube, az HBO Max, a Prime Video és az Apple TV, és még sorolhatnám. Természetesen új alkalmazások telepítésére is lehetőségünk van, és ezeket akár kategóriánként is kereshetjük. Amennyiben nem tetszik a gyári elrendezés, az alkalmazásokat akár tetszőleges sorrendbe is rendezhetjük. A kezdő képernyőn kívül még további 3 fő menü kategória is elérhető. Az egyik a gyors elérési menüsáv. Itt a leggyakrabban használt beállításokat találjuk meg, többek között a játékmódot, a hálózatbeállítást és a hangfunkciókat. A második menü kategóriába lépve találjuk az értesítéseket, azt, hogy milyen fiókkal vagyunk bejelentkezve, és innen érhető el a tévé összes beállítása, valamint egy gomb nyomással beléphetünk a képernyőkímélő üzemmódba is. Van még egy harmadik menüsáv is, itt pedig a legutóbb használt alkalmazásokat és beállításokat találjuk meg, és innen indítható el a Multiview alkalmazás, melynek segítségével egyszerre nézhetjük a tévé vagy alkalmazás és több mobiltelefon képét a képernyőn. A YouTube-ot a kisebbik távirányító dedikált gombjával is elindíthatjuk. A YouTube tökéletesen és gyorsan működik, támogatja az UHD felbontást 60 Hz-es képfrissítés mellett, és természetesen a HDR formátumot is tökéletesen kezeli. A működése és a videótekerése gyors, minden úgy működik, ahogy kell. A TV beépített médialejátszóját többféleképpen elérhetjük, és akár egy gombnyomással is elindítható, a kisebbik távirányítón megtalálható dedikált gomb segítségével. Aki már látott TCL TV-t, itt sem fogja semmi meglepetés érni, a már jól megszokott kinézet és elrendezés fogad minket. A formátum támogatása a beépített lejátszókhoz mérten kifogástalan, kezelése egyszerű, a tekerés gyors, és támogatja a feliratok kezelését is. Hangformátumok kezelése terén sem lehet panaszunk a formátum támogatásra, ugyanis a Dolby Atmos és a DTS is támogatott. Még a közel 100 GB-os tartalmakkal is könnyen megbirkózik a lejátszó, támogatja HDR10, HDR10+, HLG és Dolby Vision tartalmak lejátszását is, és természetesen a HDR metaadatok feldolgozása sem okoz gondot neki, ahogy ezt ebben a videóban is láthatjátok, a metaadatoknak megfelelően változtatja a tone mappinget. Összességében a Google TV rendszer nagyon gyors, akadásnak, fagyásnak semmi nyoma. Ebben nyilván szerepe van a 4 magos ARM Cortex A73 processzornak és a MediaTek 5889-es chipnek. Minden szükséges alkalmazás megtalálható rajta, könnyen kezelhető, jól átlátható és megbízható is. Véleményem szerint az egyik legkiforrottabb tévés operációs rendszer. Vizsgáljuk meg a betekintési szöget. Körülbelül 40-45 fokból szemlélve már jelentkezik csekély mértékben kontrasztvesztés és színfakulás, de csak minimális mértékben és nem romlik tovább a helyzet körülbelül 70 fokig. 70 foktól felfele viszont már jelentősen észrevehető a fényerő vesztesége. Azért jegyezzük meg, hogy a 45 fokos betekintési szög majdnem minden felhasználási helyzetre elegendő. Képernyő tükröződés terén sincs szégyenkezni valója a C735-nek, még nappal viszonylag nagy fényben az ablakhoz közel is jól használható a készülék, egyedül a sötét jeleneteknél kell figyelemmel lenni az elhelyezésre és a fényforrások minimalizálására, de még ilyen helyzetekben is megállja a helyét, szóval a képernyő tükröződéstől nem igazán kell tartani. A tévének természetesen semmilyen gondot nem okoz a 23,976 Hz-es videók kadenciahelyes megjelenítése, a filmek nagy hányada még mindig ilyen képfrissítést használ, tehát a filmeket kadenciahelyesen, juddermentesen és frame drop nélkül képes megjeleníteni. Ehhez semmi más nem kell tennünk, mint hogy kikapcsoljuk a képtisztasági beállításokat. Abban az esetben, ha valakit zavarna az alacsony képkocka szám miatt a pásztázó kameramozgásoknál jelentkező akadozó darabos mozgás, akkor kapcsolja be a képinterpolációs beállításokat, és a vibrálás csökkentése funkciót állítsuk az ízlésünk szerint. Viszont ennek a használata mindenképpen képhibákat fog eredményezni. A használatára semmi szükség nincs, ugyanis sokkal kevésbé látható az akadozás, vagyis a stutter, mint OLED tévék esetében. Kiváló mozgás megjelenítést kapunk hála a 144 Hz-es panelnek. 50 Hz-es és afeletti anyagoknál lehetőség van a mozgás elmosódás csökkentésére. Kikapcsolt fold csökkentés mellett a már jól megszokott 300 sor körüli mozgásfelbontást kapjuk, bekapcsolt állapotban ez 600-650 sorra módosul. Ha tovább szeretnénk emelni a mozgásfelbontást, akkor be kell kapcsolnunk a BFI-t, így 1080 sor felé emelhető a mozgásfelbontás.
A BFI azt az eljárást akarja, amikor a tévé fekete képet szúr be a képkockák közé rendkívül gyorsan, ezzel átverve a szemet, hogy magasabb mozgásfelbontást szimuláljon. A C735 esetében nagyon szépen működik ez az opció, ugyanis minimális villódzást kapunk nem kívánt hatásként, de továbbra is a kikapcsolt állapotot javaslom, ugyanis nagyon nagy mértékben csökkenti a tévé fényerejét, körülbelül 45% a fényerőveszteség. Itt is érdemes óvatosan bánni a beállításokkal, ugyanis használata képhibákat fog eredményezni. Igaz, ebből a szempontból jól vizsgázik a C735. A felskálázás minőségére sem lehet panasz. Tévéadások esetében még az SD anyagok is élvezhetőek az 55 szolos képernyőt nézve. A HD és Full HD filmek nagyon élesek, és ha az élességet nullára állítjuk, akkor plusz képzaj sem kerül a képre. Nyilván a natív felbontású UHD anyagokat meg sem kell említenem, azok csodásan mutatnak, egy szóval lemásznak a képernyőről. Tévéadásoknál rendkívül fontos a váltott soros mozgás megjelenítés, ami megint csak semmi problémát nem okoz a C735-nek, jól látható, hogy a hajón lévő kötelek mindig szép élesek maradnak, semmi panaszunk nem lehet ilyen téren sem. Minden tévénél az egyik legkényesebb terület a panel uniformitása, vagyis az, hogy mennyire homogén a kép a teljes panel területén. 100 pontból mindössze 62,5 pontot ér el a C735. Ez az érték úgy jött ki, hogy 25 zónán történik a mérés 25, 50, 75 és 100%-os luminancia szinten, tehát ez összesen 100 darab mérést jelent. A pirossal megjelölt értékeknél 1 pont, a narancssárgával megjelölteknél fél pont kerül levonásra, a zölddel jelölt értékeknél pedig nem kerül levonásra pont. Tehát ha minden zóna, minden luminancia szinten a zöld határértéken belül mozog, akkor kapja meg a készülék a maximális 100 pontot. Szerencsére a homogenitásbeli problémák a képernyő jobb és bal oldalára összpontosulnak, így annyira nem zavaróak, mert fókuszon kívül esnek. A fókuszban lévő területeken viszont majdnem tökéletes a panel, ezért filmek és játékok terén nem igazán fog feltűnni a homogenitásbeli probléma, illetve felhősödés sem látható. A mérések és a kalibráció során a Portrait Display Calman Ultimate 2022 legújabb szoftverét használtam. A TV menüjében már megtalálható a legprofesszionálisabb kalibráláshoz szükséges menüpont. Lehetőség lesz 3D LUT fájlt feltölteni a tévéhez, valamint egyedi Dolby Vision konfigurációt is létrehozhatunk. De sajnos jelenleg még nem aktív ez a funkció, az ígéretek szerint hamarosan elérhető lesz, egy jövőbeli firmware frissítésnek köszönhetően. SDR esetén, ahogy már megszokhattuk, a gyári képmódok közül a legszínhelyesebb képet a mozi képmód adja. A gyári beállítások elég jónak mondhatóak, az átlagos színhőmérséklet 6690 Kelvin lett, ami nagyon közel van a szabvány szerinti D65-höz. A szürke skálát vizsgálva 75%-os luminancia szintig nagyon jó a gyári kalibráció, utána viszont az eltérés meghaladja a kritikusnak számító 3-as szintet. Az átlagos delta eltérés 2,3, a maximális 4,5 lett. A gamma görbe egy kicsit hullámzik, a fekete közeli részleteknél van egy pici probléma vele, de Black Rust még nem okoz, tehát nem tűnnek el a sötét részletek sem, egy szóval gyárilag ez elég jónak számít. A színeket vizsgálva is nagyon meggyőző az összkép. Az átlagos delta E 1,5 lett, ami nagyon jó, a maximális pedig 4,3, amit a fehér szín okoz, amit a szürke skálánál már kiveséztünk. Ha kifejezetten a színekre koncentrálunk, akkor hatalmas elismerés jár a tévének, ugyanis egyik sem lépi át a kritikus delta E 3-as szintet, sőt a legtöbb szaturációs szinten 2 alatt van az eltérés, ami kifejezetten jó eredmény. HDR esetében gyárilag szintén a mozi képmód a legoptimálisabb. A gyári HDR kalibráció megdöbbentően jóra sikerült, szürke skálát tekintve az átlagos delta E eltérés 1,2, a maximális pedig 3,4 a roll-off pontnál. Az EOTF görbe majdnem pontosan követi a referencia görbét, egy picit alatta fut, ezzel minimálisan sötétebb képet eredményezve a szabványnál. P3 szinteret vizsgálva is remek a gyári kalibráció, az átlagos delta eltérés 2, míg a maximális 6,1 lett. A legnagyobb eltérés a 100%-osan szaturált zöld és sárga színeknél figyelhető meg, amit az okoz, hogy a tévé nem képes teljes mértékben lefedni a P3 szinteret. Dolby Vision esetében a gyári képmódok közül egyértelműen a Dolby Vision sötét adja a legoptimálisabb képet. A fényerővel korrigált szürke skálát tekintve az átlagos delta E eltérés 1,28, a maximális 2,8 lett. Az EOTF görbe hasonlóan követi a referencia görbét, mint HDR esetében, egy kicsit sötétebb képet eredményezve az optimálisnál. A színeket vizsgálva szintén nagyon meggyőző az eredmény, az átlagos delta eltérés 1,55, a maximális pedig 3,63 lett.
Egy szóval Dolby Vision esetében is nagyon pontos képet kapunk a gyári kalibrációval, ami dicséretes és példaértékű. Kalibrálás után SDR forrásokkal referenciaszintű értékeket sikerült elérni a szürke skála terén. Az átlagos delta eltérés 0,3, a maximális pedig 0,8 lett. A gamma görbe rendkívül szépen követi a referencia 2.4-es görbét, ezáltal kellően kontrasztos, dinamikus képet kapunk Black Rush, vagyis a fekete részletek elvesztése nélkül. Kiváló eredmény. A színeket vizsgálva is hatalmas a javulás, az átlagos delta eltérés 0,7, a maximális pedig 1,7 lett. Mint ahogy látható, az összes szaturációs szinten bőven 2 alatt mozog a delta eltérés, sőt a legtöbb mérési ponton 1 alatt. Ez ismét kiváló eredmény. Több mint 100 mintát vizsgálva egy speciális színellenőrző mintasoron nézte meg a tévé tudását. A minták között találhatóak a különböző bőrszíntónusok és a zöld, valamint a sárga szín árnyalatai, amelyek helyes megjelenítése a tévéknek mindig is nagy kihívást okozott, és ezekre a legérzékenyebb az emberi szem. Az átlagos delta eltérés ebben az esetben 0,7 lett, ami kiváló eredmény, a maximális eltérés pedig 2,1. Ez megdöbbentően jó eredmény, általában a C35-nek a duplájába vagy triplájába kerülő tévék sem produkálnak ettől jobb eredményt. A gyári HDR kalibráción is sikerült jócskán javítani. A fénysűrűséggel korrigált szürke skálát vizsgálva az átlagos delta eltérés 0,25, a maximális pedig 0,53 lett, ami megint csak referencia szintű eredmény. Egyedül a roll-off pontnál, tehát 60 és 65% luminancia szintnél lépi át a 2-es delta értéket. Az EOTF görbetű pontosan, tökéletesen követi a referencia görbét. Nézzétek csak meg a referencia és a mért értékeket 10%-tól felfele tizedes egy pontossággal megegyeznek. P3 szinteret vizsgálva kalibrálás után az átlagos delta eltérés 1,3, míg a maximális 4,9 lett. A legnagyobb eltérés a gyári kalibrációhoz hasonlóan a 100%-osan szaturált zöld és sárga színeknél figyelhető meg, amit az okoz, hogy a tévé nem képes teljes mértékben lefedni a P3 szinteret. BT2020 szintér esetén az átlagos eltérés 2,2, a maximális pedig 8 lett. HDR esetében is lefutattam egy speciális színeket tartalmazó színellenőrző mintasort, ebben az esetben a fényerőt is figyelembe véve az átlagos eltérés 4,67, míg a maximális 16,4 lett. Itt már nem teljesít annyira jól a tévé, ez egyrészt a viszonylag kevés maximális fényerőnek az oka, de a mért színek többségénél még így sem haladja meg az eltérés a kritikus delta E3-as szintet. Kalibrálás után Dolby Vision esetében az átlagos delta eltérés 0,97, a maximális 2,9 lett, a fényerővel korrigált szürke skálát tekintve. Viszont ha kivesszük a képletből a fényerő eltérését, akkor az átlagos delta eltérés csupán 0,32, a maximális pedig 0,98 lett. Az EOTF görbe majdnem pontosan követi a referencia görbét, csak minimálisan fut alatta, de olyan csekély értékben, amit nem lehet szemmel észrevenni. Színeket vizsgálva az átlagos delta eltérés 2,56, a maximális pedig 4 lett, ami nem rossz eredmény, a kicsit magasabb delta eltérést a tévé kisebb fényereje okozza. Kalibrálás után a maximális fényerő 10% képernyő lefedettség mellett 356 nit. Ezt betonstabilan tartja a készülék, bármilyen hosszan is legyen kint, nem fog ez lecsökkenni. Képernyő lefedettségtől függetlenül a maximális fényerő mindig 356 nit. A grafikonon láthatóak a különböző képernyő lefedettséghez tartozó fényerő szintek. A DCI P3 szintér lefedettség XY térben mérve 89%, UV térben pedig 94,5% lett. A BT2020 szintér lefedettség XY térben mérve 64,6%, UV térben pedig 71% lett. A tone mapping algoritmus 4000 nitre masterelt filmek esetében agresszívebb, hamarabb kezdődik a roll-off és jóval elnyújtottabb, mint 1000 nites masterek esetében, ezzel biztosítva, hogy 4000 nites masterek esetében minél több részletet őrizzen és jelenítsen meg a tévé. Általában minden tévénél azt javaslom, hogy a dinamikus tone mappinget kapcsoljuk ki, viszont a C735 esetében érdemes bekapcsolva hagyni, ugyanis sokkal több részlet hívható elő a képből, mint kikapcsolt állapotban. Nézzétek csak meg ezt a lovas jelenetet, ahol a lovak mögötti háttér a lényeg. Kikapcsolt dinamikus tone mapping mellett szinte elveszik az összes részlet, ez azért van, mert a tévé maximális fényereje 356 nit. Bekapcsolt dinamikus tone mapping mellett pedig szépen láthatóvá válnak a részletek.
A tesztábra alapján a panel 10 bites, ezért 10 bites tartalmak esetén nagyon szép színátmeneteket kapunk, nézzétek csak meg az égboltnál a színátmeneteket. Color bending, vagyis lépcsőzetes színátmenet valós tartalmak esetén ritkán tapasztalható, és leginkább a 8 bites SDR tartalmaknál jelentkezhet. Ha szeretnénk csökkenteni ezt a jelenséget, akkor kapcsoljuk be a digitális képsimítás opciót, de ekkor számolnunk kell a finom részletek elvesztésével is, szóval jobb kikapcsolt állapotban hagyni, vagy ha mindenképpen szükségünk van rá, akkor az alacsony opciót választani. Vizsgáljuk meg a kontrasztarányt és a fekete mélységét. A TV on-off és ANSI kontrasztaránya egyaránt 4831 az 1-hez lett. Mivel a C735 nem használ local dimming technológiát, tehát nincsen a háttérvilágítás zónákra osztva, ezért ez a kontrasztarány állandó. Teljesen mindegy, hogy milyen ADL szint mellett mérjük. Az ADL az átlagos képernyő fényerőszintet jelenti, itt láthatjátok is a méréshez használt mintákat. A technológiából kifolyólag a TV nem képes a teljesen fekete megjelenítésére. Erre jelenleg csak az OLED és mind LED tévék képesek, de kellően mély feketék megjelenítésére képes a C735, így sötétben is használhatjuk a tévét. A fekete szint egyébként 0,2 nit lett. Ha már a fekete színnél tartunk, fontos kiemelnem, hogy Black Crash, vagyis a sötét közeli részletek elvesztése egyáltalán nem tapasztalható, nagyon szépen jól láthatóak a fekete közeli részletek, szóval nem fogunk lemaradni a film vagy játék egyetlen apró részletéről sem, minden finom részlet kellően definiáltan jelenik meg. A fekete közeli részletek zajosodás nélkül jelennek meg a képen, így nagyon elégedettek lehetünk. A Sárkányok háza 7. része nagy port kavart, hogy túl sötét volt, és sokan semmit nem láttak bizonyos jelenetekben. A C735 kalibrálás után kiválóan megbirkózik a feladattal, és minden jelenet, minden részlete kiválóan látható. Vizsgáljuk meg külön a HDR és Dolby Vision tartalmakat is. Ahogy korábban már említettem, a TV maximális fényerej 356 nit. A csúcs tévék nyilván ettől sokkal nagyobb fényerőre képesek, de már ez a 356 nit is elegendő ahhoz, hogy megjelenítsen bizonyos HDR tartalmakat. Fontos kiemelni, hogy a 356 nites fényerőt a TV teljes képernyő lefedettség esetén is könnyedén eléri, így bizonyos jeleneteknél, amikor a képernyő nagy részét világos tartalom fedi, kétszer akkora fényerőre képes, mint egy átlagos OLED TV. A világos jelenetekből kellően sok részletet meg tud jeleníteni a TV, és érdemes bekapcsolni a dinamikus tone mapping funkciót, ami nagyon sokat segít a részletek megőrzésében, valamint a BT2020 színteret használó filmek esetében a színek sokkal pontosabban jelennek meg a használatával. Azoknál a jeleneteknél, ahol egyszerre szerepel sötét és világos tartalom a képen, ott is kellően kontrasztos képet kapunk, és természetesen bloomingnak nyoma sincs. A C735 is megkapta a Dolby Vision IQ képmódot, ami a Dolby Vision tartalmak fényerejét optimalizálja úgy, hogy a TV beépített fényérzékelőjének segítségével optimalizálja minden jelenet fényerejét. De mint mindig, ha bekapcsoljuk, akkor a világos részletek elvesztését okozhatja. Kalibrálás után minden tartalom esetében nagyon szép képet, természetes színeket kapunk, és a gyári beállításokra sem lehet sok panaszunk. Az input lagot nem befolyásolja a felbontás. Mozimódban 60 Hz esetén Full HD és UHD felbontás mellett 14 millisekundum az input lag, a válaszidő 11 millisekundum, a teljes válasz pedig 25 millisekundum. G-módban 60 Hz-en felbontástól függetlenül 13,1 millisekundum az input lag, a válaszidő 9,1 millisekundum, a teljes válasz pedig 22,2 millisekundum. Game-módban 120 Hz mellett 4,8 millisekundum az input lag, a válaszidő 8,6 millisekundum, a teljes válasz pedig 13,4 millisekundum. Játékmódban nagyon jól teljesít a tévé. A 4-ből összesen 2 darab HDMI csatlakozó rendelkezik 2.1-es szabvánnyal, és ezek teljes mértékben kihasználják a 48 gigabit per szekundumos sávszélességet. Továbbá támogatott az ELLM funkció, vagyis az automatikus alacsony késleltetési mód, amely azért felel, hogy ne kelljen manuálisan váltani a képmódok között, attól függően, hogy éppen játszunk vagy filmet nézünk. Erről is vettem fel videót, és mint ahogy láthatjátok, ha filmet indítunk a konzolról, akkor a tévé kilép a játékmódból, illetve ha befejeztük a filmet és visszalépünk a konzol menüjébe, ismét szépen visszavált játékmódba a tévé. Tökéletesen működik. Továbbá a tévé támogatja a VRR-t is, vagyis a változó frissítési frekvenciát, amely biztosítja, hogy a panel mindig olyan frissítési frekvencián működjön, ahány FPS-sel éppen fut a játék. Konzolok esetében a VRR 48 és 120 Hz között támogatott.
VRR esetében sem tapasztaltam vibrálást, poszterizációt, bendinget és egyéb nem kívánatos jelenséget. 120 Hz és VRR mellett is teljes értékű 4K felbontást kapunk, tehát nem csak 1080-soros vertikális felbontást, mint amivel manapság sajnos más tévék esetében találkozhatunk. A VRR a teszt firmware-rel csak akkor támogatott, ha gamebarban a boost opciót fastra állítjuk. VRR módban nem lehet bekapcsolni a BFI-t, viszont ha nem használjuk a VRR-t, akkor game módban is elérhető a BFI. Játékmódban elérhető a gamebar, ahol látjuk hány FPS-sel fut a játék, be van-e kapcsolva a VRR, a HGIG, illetve a HDR. Beállíthatjuk az input lagot és azt is, hogy tévén keresztül vagy az erősítőn szólaljon meg a hang. A gamebar további extra funkcionalitásokat is biztosít, például bekapcsolható, hogy a képernyő közepére rajzoljon egy célkeresztet, aminek a formája, a színe és a mérete is testre szabható. Itt kapcsolható be az információs sáv is, ami valós időben kiírja, hogy éppen hány FPS-sel fut a játék. Game mód esetében is kiváló képminőséget kapunk. Amit még fontos kiemelni, hogy game módban is szinte tökéletesre kalibrálható a tévé. A HGIG opciót a game baron tudjuk bekapcsolni, de sajnos nem az elvártaknak megfelelően működik, az EOTF görbe sokkal magasabban fut az optimálisnál, ezáltal sokkal világosabb képet eredményez a szabványnál, ami a világos részek kiégését okozhatja. De szerencsére erre is van megoldás. A Game Baron ki kell kapcsolni a HGIG opciót, és játékképmódban a beállítások között be kell kapcsolni a dinamikus hangtérképezés opciót. Ekkor már valóban HGIG funkcionalitást kapunk, és az EOTF görbe közel tökéletesen követi a referencia görbét. Abban az esetben, ha be van kapcsolva a dinamikus tone mapping, akkor PS4 és PS5 esetében a HDR kalibrációs menüpontnál az első képernyőn 16-ot kell kattintani, hogy egybeolvadjon a napocska a háttérrel, ugyanez érvényes a második képernyőre is. A fekete szín beállításnál pedig 0 kattintásra lesz szükség. HGIG módban viszont az első két képernyőn csak 11 kattintásra van szükségünk. Lássuk, hogy teljesít a C735 monitorként való használat során. Ahhoz, hogy monitorként megfelelően tudjuk használni a tévét, ki kell választanunk a PC képmódot. Ezzel az egyszerű lépéssel engedélyezzük a teljes kroma átvitelt, és innentől kezdve tökéletesen használható a tévé monitorként is. A feliratok színes háttér előtt is tökéletes élességgel jelennek meg. A teljes kroma átvitel a tesztjeim alapján 60 Hz-es képfrissítésig biztosított, Full HD és 4K felbontás esetében is. 120, illetve 144 Hz választás esetén a teszt során használt firmware-rel 4-2-2 kroma átvitel volt biztosított, így egy kicsit homályosabb a kép, mint 60 Hz esetében. Lehetséges, hogy újabb firmware-rel ez a probléma megoldódik. Egyébként valóban képes a tévé a 144 Hz-es képfrissítésre, viszont ehhez a Windowsban saját magunknak kell létrehozni egyedi felbontást. Jelenleg 240 000 forint környékén vehető meg a C735. Úgy gondolom, a teszt alapján senki nem fog meglepődni azon, hogy az árkategóriáján belül jelenleg a legoptimálisabb vétel. Köszönheti ezt a kategórián belül kiváló képminőségnek, a 144 Hz-es panelnek, a Dolby Vision, a HDR10+, a VRR és a FreeSync támogatásnak. Világos nappaliban is nyugodtan használhatjuk a tévét, valamint a betekintési szög és a képernyő tükröződés mértéke is megfelelő, nem fogtok csalódni benne. Jó tévézést mindenkinek, sziasztok! Ha tetszett a videó, kérlek lájkoljátok, osszátok meg és iratkozzatok fel a csatornámra.